Ez a Kinek a háborúja exkluzív. Köszöntöm Önöket, Virághalmi Sarolta vagyok. Mai adásunk különleges lesz, mert egy olyan ember, egy olyan asszony a vendégünk, aki túlélt egy állítólagos orosz támadást Ukrajnában. Elina a hírhedt jarovai támadás túlélője, szemtanú, aki szeptember 9-én a helyszínen tartózkodott, akkor, amikor siklóbombák csapódtak be a településre, megölve 20 civilt és megsebesítve 19 embert. A támadásról Zelenszky ukrán elnök is sajtótájékoztatót tartott akkor, az orosz terrort emlegetve. A halottakról szóló helyszíni képek pedig bejárták az egész világot. Elina most először beszél a támadásról. Elmenekült a falujából, a vele készült felvételt pedig most hozzuk nyilvánosságra, akkor, amikor már biztonságban van, és elhagyta Magyarországot is. De mielőtt belekezdenénk, arra kérem Önöket, hogy a képernyő alján levő gombbal iratkozzanak fel a csatornánkra, hogy ne csak a globalista elit narratívája jusson el Önökhöz. Tartsanak velünk! Kezdjük az elejéről, egy kicsit tudjunk meg többet, hol él és hol dolgozik. Ukránnak vagy orosznak vallja magát? Elinának hívnak, egészen mostanáig Jarovában éltem, most menekült vagyok. Ez egy kisváros, amely Donyeck megyében található. Itt történt ez a támadás. Én nővérként dolgoztam a helyi orvosi rendelőben, amely éppen ott található, ahol ez a tragédia megtörtént. Éppen akkor is dolgoztam. Egyébként milyen nővér? Általános nővér vagyok. Az ön munkahely közel van ahhoz, ahol ezek az események történtek, ahol a támadás történt? Igen, körülbelül 20 méterre áll az épület attól a helytől, ahol az események történtek. Nem sokat tudunk Jarováról, amely ezzel a támadással híresült el. Nem sokat tudunk a városról sem, hogy korábban megtámadták-e egyébként. Jarova a front közelében található, nagyjából 20 kilométerre az ukrán erők birtokolják jelenleg. Tehát ez igazi front melletti zóna. Szeptember 9-én, amikor a támadás történt, a front a korábbinál még szorosabban húzódott a településhez. Körülbelül 15 kilométerre közelített meg bennünket. Térjünk vissza 2025. szeptember 9-ére, amikor ez a támadás történt. Ugye a nyugati sajtóból mi annyit tudunk, és Zelenszky elnök is tartott sajtótájékoztatót erről, hogy az emberek azért gyűltek össze aznap, mert érkezett egy postaautó, amely elhozta a nyugdíjukat. És ezt többen tudták ott átvenni. Van egy olyan chat, amely a jarovaiaknak szól. A neve Jarovszky Noviny. Ebben ugyanaz az üzenet egymás után többször is megjelent. Ez az üzenet arról szólt, hogy ezen és ezen a napon jön a posta, és nyugdíjakat fognak osztani, és akik szeretnének kapni, azok jöhetnek bátran. Ezeket az üzeneteket azonban később törölték, és csak egyetlen egy felhívást hagytak meg. Egyébként ezt a csetet, ezt kiüzemelteti, hogy ilyen hivatalos információk vannak rajta? Nem tudom, ez a helyieknek szól, de ezen kívül a közeli két falu lakosa is csatlakoztak hozzá, így a közeli falvakból származók is eljöttek aznap, és a postaautónál ők is áldozatul estek. Mi történt ezután? A tragédia napján én a munkahelyemen voltam, mindig a hét ugyanazon a napján kötözöm újra a betegek sebeit, tehát ez is egy ilyen szokásos nap volt. Ilyenkor vannak olyan betegek is, akikhez ki kell mennem az otthonukba. Körülbelül 9:30-kor indultam az egyik beteghez, és körülbelül 10-re értem vissza. Odafelé elhaladtam a postakocsis szokásos helye mellett, ahova az érkezni szokott. A postás autó még nem jött meg, de az emberek már gyülekeztek. Volt olyan, aki hozzám jött először a kórházba, volt, aki a nyugdíjáért állt már sorba. Ilyenkor ugyanis az emberek összeszokták kötni a különböző elintézni valójukat, az orvosi ellátást, a gyógyszerbeszerzéseket, stb. Voltak Novoszelivszka faluból is, akik hozzám jöttek, így amikor visszajöttem a betegemtől, akit el kellett látnom, már láttam, hogy nálam is gyülekeznek. Ekkor hallottam meg a drón hangját, majd megláttam egy megfigyelő drónt, ami egy helyben állt a levegőben. Pont azon a helyen, ahol az emberek álltak, és a fejük felett lebegett. Bementem az épületbe, és már ott voltam a szobámban, épp eljött hozzám egy páciens, éppen elláttam őt, és akkor csapódott be a rakéta. Kirohantunk a folyósóra, és akkor jött a második rakéta. Pár perccel később pedig jött a harmadik, de az már messzebb volt tőlünk, ez már nem volt annyira hangos. Csörömpölt az üveg, ahogy kitörtek az ablakok, és mindenhol por volt és vér. Megijedt? Igen, az első pillanatokban nem értettem, hogy történt a becsapódás, és hol történt. Nagyon megijedtem,
És aztán hallottam a kiáltásokat, és amikor felfogtam, hogy kik kiabálnak, akkor már megértettem, hogy mi történt. Tehát azt a helyet érte találat, ahol gyülekeztek az emberek. De én nem értem ki az épületből, amikor megjöttek be azok az emberek, akiknek kisebb sérülései voltak. Volt, aki magától jött, volt, akit támogattak. Tehát aki még tudott mozogni, azok már jöttek befelé a bejáraton. Akik kint voltak, azok csak feküdtek és kiabáltak. Ön kiment és ellátta őket? Nem tudtam kimenni a bejövőktől, nem lehetett, mert özönlöttek be a bejáraton. Ahogyan az egyiket elláttam, már jött a másik, és néztem őket, és voltak vérzet. Azokat kellett ellátnom először, akik bejöttek az épületbe. Közben hívtuk a mentőket, de azt mondták, nem jönnek, majd a katonák jönnek. Amikor a katonák evakuálni jöttek, stabilizálták a sérülteket, és 2 szomszédos településre vitték őket. Nem jöttek a mentősök. Mit mondtak, miért? Azt mondták, hogy veszélyes. De közben az ismerőseim később mondták, hogy Svetahorszktól nem messze szolgálatban volt egy mentő, egy olyan helyen, ahol azelőtt soha nem ügyeltek. Kiderült, hogy rajtuk kívül összesen 13 mentőautó volt készenlétben ezen a napon, 2 olyan helyen, ahol azelőtt soha nem voltak mentőautók. De senki nem jött a helyszínre a hívásunkra. Nem tudom 100%-osan azt állítani, hogy az ukránok lőtték ki a rakétákat szeptember 9-én Jarovára. Azt viszont elmondhatom, hogy 10 nappal a rakétatámadás előtt a hivatalos szervek megjelentek a településen, és mindenáron rá akarták venni a lakókat az evakuációra. Főleg a gyerekeket akarták kitelepíteni. Ellenőrizték az ijatáinkat is. Aztán körülbelül 1 héttel előtte az ukrán katonák elhagyták a várost. És úgy nézett ki, hogy a mentők készülnek egy támadásra? Annak ellenére, hogy ennek semmilyen előjele nem volt, és azelőtt nem támadták meg soha a várost. Igen, ez pont így nézett ki. A városiak látták ezeket a mentőket, akik ott álltak, és a helyiek utána nem értették, hogy miért álltak ott azon a helyen a mentősök, mert soha nem szoktak ott állni. Volt-e más olyan jel, amelyből arra következtettek, hogy az ukrán hatóságok tudták, hogy lesz támadás, és hogy ezt a postakocsit fogják megtámadni? Ahogy a támadás megtörtént, mindenki nagyon gyorsan odaért. Szinte azonnal. A sebesülteket elvitték, az emberi maradványokat elvitték, rengeteg újságíró jelent meg, nagyon gyorsan. 1 órán belül kint voltak. A találat a templomunk mellett volt, de ahogy elvettem mellette, ott láttam, hogy ott hagyták az emberi testrészeket. Például egy vár részét, a roncsokat. Olyan volt, mintha mindent összeszedtek volna, de mégsem. Tehát gyakorlatilag úgy tűnt, hogy takarítottak ott, ahol kellett, a becsapódás helyszínén, de azért mutatóba ott hagytak testrészeket az oda gyorsan érkező sajtónak. Nem tudom, kinek hagyták ott, de nem vitték el. Tudták, hogy ott van, én is mondtam nekik, de mégsem vitték el. Minden 1 nap alatt történt. Összeszedték, leforgatták, másnap már semmi nem volt ott. Tényleg nagyon sok képet mutatott be az ukrán sajtó a támadás utáni órákról. Milyen érzés volt önnek, amikor hallotta, hogy Zelenszky elnök tartott egy sajtótájékoztatót, amelyben a támadásra hivatkozva azt sürgette, hogy minél több fegyvert adjanak Ukrajnának, és még erősebb válaszcsapást és szankciókat fejtsen ki Európa és a világ Oroszországra? Erről csak azt tudom mondani, hogy szinte az összes helyi lakos értetlenül állt. Nem értettük, hogy honnan szereznek tudomást ilyen kis faluról és tragédiáról. Az eset 1 csapásra elterjedt a sajtóban, és 1 csapásra mindenki Jarováról kezdett beszélni. Nem lehet az az indoka, hogy itt nagyon sok civil és halott volt? Lehet, nem tudom 100%-ban azt mondani, hogy az ukrán támadás volt Jarova ellen, de vannak jelek, és ezek a jelek léteznek. Azt elmondhatom, hogy mind az ide útja a stúdióban, mint pedig Magyarországra nagy titokban történt, mert amiatt, hogy ennyit el is elmondott, az élete veszélybe kerülhet, hiszen elég a gyanú is, hogy az ukrán vezetés képes megtámadni egy falut és civileket elpusztítani, csak azért, hogy azt oroszokra fogja és ezt propaganda célokra használja fel. Most mindennek a gyanúja is elég ahhoz, hogy elhallgattassák. Nem fél? Félek. És akkor miért vállalja ezt a veszélyt? Nem csak én gondolom így, és még egyszer mondom, én nem gyanúsítom az ukrán vezetést a támadással, csak azt mondom el, amit láttam és amit tudok. Ez az igazság, de hogy ki lőtt, az legyen az ő felelősség. Azért kérdezem, hogy nem féle, mert ez egy olyan támadás volt, amelyben nagyon sokan meghaltak, és amelyet az ukrán elnök, az ukrán vezetés azóta is arra használ fel, hogy Oroszország civilek elleni terrorját vagy támadásait demonstrálja. És Bucsához hasonlóan erre hivatkozva újabb és újabb fegyvereket és újabb szankciókat kérjen Oroszország ellen. Tehát gyakorlatilag propaganda célokra használják fel ezt a támadást. Az a civil, aki ennek ellentmond, veszélyben lehet, és ezért kérdezem, hogy miért tartotta fontosnak, hogy ezt elmondja. Úgy gondolja, hogy segít ezzel a hazájának, hogy elvállalta, hogy ezt elmondja? Én biztosan nem tudom egyedül megsegíteni a hazámat. De szeretne segíteni? Hát itt ülök.
Nem fél attól, hogy azzal, hogy gyanús, hogy ez egy hamis zászlós támadás volt, azt fogják mondani, hogy nem szereti a hazáját, mert hát végül is ez valamennyire a mostani vezetés ellen szól. Igen, félek. Mindenki fél. Ukrajna az én hazám. Igen, én félek erről beszélni, de akkor is elmondom. Most elhagyta a hazáját, és elment onnan. Szeretné, ha kiderülne a valóság, az igazság erről a támadásról? Egyébként, amely megölt egy csomó, talán ismerősök is volt köztük, nem tudom, egy csomó embert. Igen, természetesen. Ha esetleg rendeződik a helyzet, véget ér a háború, és mondjuk, amit látott, és amit elmondott, azért nem érheti baj Ukrajnában, akkor tervező, hogy visszatér Ukrajnába? Igen. Elena elmondása szerint tehát legalább 5 körülmény mutatja azt, hogy az ukrán vezetés előre tudhatott a Jarovkát ért támadásról. Egyfelől szokatlan módon és helyen szinte kapacitálták az embereket arra, hogy legyenek ott az érkező postaautónál átvenni a nyugdíjakat. Majd ezeknek az üzeneteknek a nagy részét utólag törölték. A támadás előtt 10 nappal a hatóságok a település elhagyására szólítottak fel, főleg a gyerekeket költöztették volna ki a faluból. Többek papírjait is ellenőrizték. 1 héttel a támadás előtt a települést elhagyták az ukrán katonák. Aztán soha nem tapasztalt mentős készültség volt a város több pontján, olyan helyeken is, ahol azelőtt soha nem voltak mentőegységek. A szemtanúk szerint 13 mentő állt készenlétben a támadás előtt. A támadás után irreálisan gyorsan ért ki a tragédia helyszínére a sajtó, majd a rakéták becsapódásának helyszínét gyorsan kitakarították, csak egy attól távolabb eső helyen hagytak mutatóba emberi maradványokat, amelyeket kérésre sem szállítottak el. A jarovkai támadásból ezek után nemzetközi hír lett, maga Zelenszky tartott sajtótájékoztatót, amelyben az orosz agresszió példájaként említette a támadást. Az orosz hadvezetés a Telegram adatokra hivatkozva tagadta, hogy ő követte volna el az akciót. Továbbra is Elena a vendégünk az ön környezetében. Mit szólnak a háborúhoz? Tehát, hogy be akarják fejezni, vagy hogy vélekednek, és pláne a támadás után? Különböznek a vélemények. A falunkban a tragédia előtt 800 ember lakott. Amikor kikapcsolták az áramot, a háborús körülmények között is sokan maradtak ott. Aztán elkezdték szorgalmazni az evakuációt, így 400 ember maradt a településen, a támadás után pedig 300 menekült el. Tehát most körülbelül 100-an maradtak Jarovában. Őket is próbálták meggyőzni, hogy menjenek el, de ők akkor is maradnak. Ők azt akarják, hogy vége legyen a háborúnak, és ott akarnak élni, nem máshol, hanem otthon. Tudom, hogy ezek a messzelevő dolgok, de például akik ott maradtak, vagy akik elmentek, biztos beszéltek erről. Annak az árán is azt mondanánk, hogy legyen vége a háborúnak, ha mondjuk ez a terület orosz fennhatóság alá kerül? Igen. Az emberek elfáradtak. Az emberek, akik abban élnek, és régóta élnek abban, hogy háború van, azok békét akarnak. Az emberek, akik ezt nem látják, és akik távol élnek ettől az egésztől, azok valószínűleg könnyebben akarják, hogy folytatódjon a háború, és győzelem legyen. Aki ott van, és ebben az egészben azok azt akarják, hogy álljon meg a háború, és normálisan akarnak élni. Beszélnek-e arról, hogy ez nem is igazán orosz-ukrán ellentét, és hogy itt inkább kihasználják bizonyos erők Ukrajnán? Igen, természetesen beszélünk erről egymás között. Mit gondolnak Zelenszkyről? Van, aki támogatja, aki valójában azt gondolja, hogy ő a legjobb elnök, vannak, akik új választásokat akarnak, hiszen ez már régóta esedékes, és nagyon sokan akarnak változásokat, és a legtöbben a háború végét akarják azonnal. Tehát a nagy politikai kérdések távolinak tűnnek. Nem tudok mindenki nevében beszélni, de Donbassban 2014 óta tart a háború. Vannak városok, amelyeket azóta folyamatosan lőnek. 2022-ben indult a teljes invázió, de azok, akik a Donbassban laknak, elfáradtak. Teljesen mindegy milyen formában, de azt akarják, hogy vége legyen a háborúnak. Az emberek elfáradtak, az emberek élni akarnak. Most úgy élnek, hogy nincsen víz, meleg, villany, főleg ott, ahol folyamatosak a támadások. Mindenki élni akar. Azok, akiket azzal támadnak, hogy miért nem mennek el, ők azért maradnak, mert az otthonukban akarnak élni. Ők ezt az utat választják, és a saját otthonukban akarnak maradni. Nem tudom őket elítélni ezért, és ők is azt akarják, hogy a háború véget érjen, és mások is. Lehet, hogy azok akarják, hogy a háború folytatódjon, akik nem tudják, mit jelent, amikor jön a légitámadás. De az, aki ezt tudja, aki félve fekszik le, az nagyon jól tudja, hogy milyen fontos, hogy a háborúnak vége legyen.
Ez a támadás sarkalta arra, hogy eljöjjön otthonról? Igen, ez a támadás. Azon a napon nagyon sokan eljöttek, a barátaim is, és ez a támadás volt az utolsó csepp. Elmondta, hogy különböznek a vélemények, de mindenki a háború végét akarja. Mennyire mernek beszélni, vagy politikai vitákat lefolytatni, vagy egyáltalán beszélni ezekről a dolgokról? Tényleg az emberek egymás között beszélik meg ezeket a témákat, senki sem mondja ki nyíltan a véleményét. Tényleg az emberek. Volt olyan, hogy valakit bajért azért, mert ilyen témákról beszélt? Az én környezetemből nem, de vannak ilyen esetek. De vigyáznak is. Igen. Letartóztatnak, vagy eltüntetnek, vagy egyszerűen az első sorba viszik el őket a frontra. Ez igaz? Mi itt olyanokról hallunk, hogy újságírókat, bloggereket, akik beszámolnak az ukrajnai helyzetről, vagy esetleg kritikát fogalmaznak meg. Aki beszél, börtönbe kerül. Akár ki is vághatják, de elmondom. Nyíltan senki nem beszél Ukrajnában. Nálunk például a templomban a papnak csak annyi volt a bűne, hogy nyíltan elmondta, hogy a hívőket nem engedték el a szokásos zarándoklati helyre, mert ott ellenőrző pontok vannak. Miközben a zsidókat engedik nagy számba menni. Ezért elvitték és börtönbe zárták a papot. Azzal vádolják, hogy felvette az ellenőrző pontok helyét. 1 éve van börtönben, orvosi ellátásra lenne szüksége, de a tárgyalásokat a bíróságon mindig állapolják. Tehát nyilván nem beszélt a kormány ellen, csak ezt mondta el. Valójában sok hasonló eset van. Elina holléte ma számunkra is ismeretlen. A fiatal ukrán nő azonban elmondta, bármikor az arcával és a nevével is vállalja a vallomását a jarovai támadásról.